négy harmadikos. Jobb négy harmadikos, és bal három, tempó bal három. Jobb kettő a végét szorosra, és még bal négy harmadik tempó, véget szoros, még bal négy harmadik tempó. És jobb három, 150. 150 egy sima jobb, és 200. Bukkan után 150 a balon, fék, jobb három, 5. tempó, kavicsos és sima bal. És 500, bukkan. Bukkan. Hát picit lehúzom akkor. 200-ra megint bukkan. Mögötte 100-ra megint bukkan. És 150. És bukkan 100 fék, dobál bal három, 5. És jobb kettő stív. Majd 70-es sima bal, és 100 mögötte, és a fék gödör jön. Fék gödör, jobb kettő, jobban veszed a gödröt. És 70. Bal kettő tempó, és jobb kettő stív, és 150 végén jobb kettő, 6. Vége szoros fékből a bal három, 5. Vége szoros, 5. szoros, és jobb három, 4-es, kicsit szoros. Kicsit szoros. Bal három, 5. hosszú, és jobb kettő stív. És bal kettő stív. És 20 fék, bal három, 5. 50 jobb három, 5. mögött 200. 5-es és 200. Sima bal és 300. 300 végén bukka, bal kettő stív mögött 100. Bal kettő stív mögött 100. És sima jobban majd a fék, és sima balból a jobb négy a hidas. Sima balból a jobb négy harmadikos. És bal négy 3, és jobb 44 másodikos. És bal 44 másodikos. Igen, 150. Bal 3, 5. végét fékből, a jobb 44 másodikos. Vége fékből, másodikos. Ez jó lett. Jó. Ez így is belefulladni. 100 sima jobb, 200 jobb, 2 stív, jön mögötte 100. Stív 100, fék bal 4 harmadik tempó, fék bal 4 harmadik tempó. És 70 fék, jobb 44-es, harmadikos vége törik. Vége törik, és bal 44 másodikos. Bal 44 másodikos. És jobb 44 másodikos. És 200. Bal 2 előtt még a fék, és 50 bal 44 második tempó, itt fék, bal 44 második tempó. 50 sima jobb és 100. Bal 2 stív, és 70, jobb 2 végét szorosan, és bal 2 vége szoros, és nagy fék, jobb 44 második. És bal 44 második tempó, és tempós. És 20, sima jobb, bal 3 a vége szoros, és jobb 44 második. Jobb 44 második. 100 fék, jobb 3 vége szoros, és bal 44 kavis csúszik. Bal 44 nem megy be szorosra belül. Ott ült, láttad? 200, hát így egy kicsit jó. 200, jobb 3 5. és mögötte 100, jobb 3, kérdőjeles 5 középen, kérdőjeles 5 középen, és 150 bukkan, majd 70 a balon, fék, jobb 3 5. vége szorosból, a bal 3 5 szigorú, jobb 3 5 vége szoros, bal 3 5 szigorú. Szigorú, majd 50-re bal 3 4-es. És 200. És jobb 2 stív, mögötte 200. És 200 végén a fék, jobb 3-ból bal 44 másodikot szigorú. Jobb 3-ból bal 44 másodikot szigorú. Jó, gyerünk. Hát én gondolom, hogy nyomod, csak nem megy. Sima bal és 300 végén a fék, bal 2-ből a jobb 44 másodikot szigorú. Bal 2-ből a jobb 44 másodikot szigorú. És 300. 300 végén bal 2 6. tempó, és 70. Mögötte tempó, mögötte 70. Sima balba majd a fék, jobb 22 kérdőjeles 6. A vége szigorú, a vége, figyelj, a vége szigorú itt. És 200 sima bal és 150. És sima bal megint, és 150 végén a fék, jobb 3 5-es, ott a jobb 3 5.
És 200 mögötte. És jobb 3-5, 70 fék, bal 44, harmadik tempó, ez 5-es. Mögötte 70 fék, bal 44, harmadikos tempó. Harmadikos tempó. És 70, bal 33, vége, szigorú szoros, és fék jobb 44, másodikos, itt szoros, és ne nagyon forogjunk itt. Jobb 44, másodikos. 150, sima, jobb és 100. És bal 3, 5. tempó, és jobb 2, 6. vége szoros, és bal 2, 6. és 100 mögötte, és fék, bal 33, 4. tempó. Bal 33, 4. tempó. Bal 33, 4. tempó, és 200. És jobb 33, 5. vége szigorú, és fék, bal 44, második tempó. És fék, bal 44, második. Észre, 33 vége szigorú. Figyelj, itt és itt a visszatempó. Észre. 150 fék, jobb 4, harmadik tempó. Integetett a Robi, úgyhogy rendben voltak. És 150, jobb 3 negyedik, bal 3 negyedik szigorú. A szigorú most jön, bal 3 negyedik szigorú, és a jobb 3 már 5-es lesz. Jobb 3 már 5-es. Majd 70, jobb 2 végén nagy fékből a bal 44 második. Visszafordítós. Ajaj. Sima jobb 150 végén a fék, bal 3 negyedikből jobb 4 harmadik tempó. Jobb 4 harmadik tempó, tempós. És bal 3 negyedik tempó. Bal 3 negyedik tempó. És 150 fék, jobb 44 másodikos tempó. Jobb 44 másodikos tempó. És 70 sima jobb, és 150 bal 3 5 csúszik, van a cél. Hűte nagyon csúnyán összetörték. De remélem nincs bajuk, hát így integetett, úgyhogy... A jobb oldalán vannak egy balos kanyarba, de integetnek már jóval előtte, de ott áll tetőn a kocsi. Hát el lehet férni belül, integetett a srác, tehát mondta, hogy lassan, de nem mutatta, hogy gondja lenne. Nem mutatta, hogy gondja van, vagy valamit kér, csak mutatta, hogy lassan menjünk el, ennyi. Köszönöm már egy picit. 7-10, jó, mehetünk. 7-10,